Karácsony előtt néhány nappal látogattunk el a délvidéki Tótfaluba. Az alig 600 lelket számláló színmagyar településen a fiatalok bátran terveznek jövőt, mernek családot vállalni, ez bizonyítja, hogy idén 9 kisbabával gyarapodott a falu. A Szakmány családba idén áprilisban érkezett Noel. Ő az egyike a 9 idén született gyermeknek. Testvére Csanád most 4 éves. Szeretnek ebben a kis faluban élni, elmondásuk szerint biztonságosabbnak és kényelmesebbnek érzik, mintha városban laknának. Csanád nagyon élvezte a karácsonyfa díszítését, Noelt pedig a csillagszóró fények ápráztatta el. Mi nagyon szerencsések vagyunk, mert mind a két szülő itt lakik a faluban, és a nagymamákkal, nagytatákkal mi összeülünk karácsonykor, és ott van mindenki, és akkor ajándék. Ez a régi-régi szép időben, ott ajándékozzuk meg egymást, ettől szebb dolog nincs. A kellemes, csendes falusi környezetben a folyamatos gazdasági fejlődéssel együtt a település lélekszáma is növekedésnek indult. A helyi néptánccsoportba is évről évre vannak új jelentkezők. Nagyon jó kijön ide Tótfalura, mert ugye ez egy kisebb közösség, és itt az iskolások együtt táncolnak az óvodásokkal is, teljesen más a közeg, tehát mindegy néptáncpedagógusnak is egy nagy, hatalmas nagy feltöltődés ez. Az órákon nem csak a hagyományos tánclépésekkel ismerkednek meg a fiatalok. Karácsony előtt az adventi és karácsonyi népszokásokról, hiedelmekről és hagyományokról is meséltek, előadást tartottak nekik. Ott jártunkkor pedig épp a karácsonyi műsorukra készültek. Az advent időszakban legyen mindenkinek pár perce, illetve pár órája, hogy megálljon ebben a rohanó világban egy pillanatra, leüljön a családjával, elénekeljék a mennyből az angyalt, és minél többet töltsenek ez a pár nap alatt együtt a rokonokkal és a közösséggel. A Tótfalusi Virgoncok néptánccsoportba jár a Faragó család 3 gyermeke is, Luca, Zétény és Zsejke is. Ez a magyar hagyományok nem ápolása, nem megélése, mert nem szorul a magyar hagyomány ápolásra, hanem azt meg kell élni, mert ez rettenetesen gazdag, és érzik a gyerekek, hogy valahogy benne van a génjükbe egy ilyen ősi kollektív tudás, az, amit ez a néptánc felszínre hoz, és ez jó. Hát otthon is azokat a dalokat énekelgetik, amit ott tanulnak, akkor, amikor rájök, elkezdenek otthon táncolni, hát 3-an vannak, az már egy kis csapat, hogy táncolgatnak esténként, és öröm nézni őket. Gyönyörködünk bennük, ezáltal mi is kapunk erőt tőlük, ami azért fontos ebben a mai világban. Egy közösség attól tud igazán jó lenni, ha jó emberek alkotják. Nem hagyják magukra az elesetteket, nem hagynak elkallódni senkit. A helyi plébánost, Utasi Jenő atyát idén tüntették ki a Kárpát-medencei magyar családok megmaradásáért díjjal. Példaértékű munkát végez, együttműködik a szociális központtal. Az évek során 10 gyermeket fogadott be, akiknek egy része már felnőtt, de 18 éves koruk után sem maradnak magukra, utána is segíti őket, egyengeti útjukat. Volt olyan helyzet, azt mondták, rám telefonáltak, életet kell menteni, fogadják be 3 gyermeket, és ez délelőtt 8:30-kor délután már itt voltak szegénykém átfagyva, ez március elején volt, nagy hideg volt, és aztán láttam, hogy hogyan fejlődnek, hogyan kelnek életre, mint egy kis megfagyott virág mégis életre kelnek, ez csodálatos élmény számomra. A délvidéki magyarság és általában a kisfalusi népesség megmaradását is biztosíthatja egy jó közösség. Tótfalu példát mutat ezen a téren is. Segítik egymást, és nem csak ünnepek idején, hanem hétköznapokon is büszkén élik meg magyarságukat.